Abban a ritka és szerencsés helyzetben vagyok ezen a túrán, hogyha bármiféle egészségkárosodás, vagy ne adj Isten baleset érne, akkor is garantáltan van, aki ellát, ugyanis a mellettem ülő Molnár Péter, aki ezen a túrán egyben a horgásztársam is, az Országos Mentőszolgálatnál dolgozik, mint mentőápoló. Nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy ha valakit baleset ér a vízparton, akkor milyen olyan eszközök és gyógyszerek állnak a rendelkezésre, amelyek gyors megoldást tudnak nyújtani. Igen, nagyon jó volt a felvetés, hogy ezt beszéljük át, mert nagyon sokszor kérdezik tőlem, hogy én mit csomagolnék, mit vinnék, mivel készülnék. Alapvetően nem szoktam túl bonyolítani, csak a legszükségesebbeket pakolom be. Általában nekem ez belefér egy ilyen kicsi vízhatlan táskába, amit a horgásztáskába bele tudok cipzározni. Most egy különleges helyzet állt fenn azzal, hogy kijöttünk Marokkóba. Ezt nem akartak titeket ezzel traktálni, de a legközelebbi klinika az innen 70 km, a legközelebbi sürgősségi centrum pedig 350 km-re van. Így ilyenkor érdemes egy picit több holmit berakni, amiket elsőlegesen tudunk használni, ameddig a segítség megérkezik. Kérlek szépen mutasd meg, mit rejt ez a gyors beavatkozást lehetővé tevő erőcsomagod. Amikor ezt a csomagot összeállítottam, az volt a fő szempont, hogy olyan eszközöket pakoljak bele, amik abban segítenek, hogyha valamilyen sérülés ér, akkor azt minél hamarabb el tudjam magamon látni, illetve olyan készítményeket raktam be, amik nélkül a túrám tönkre is tudna menni. Tehát olyan egészségi problémák léphetnek fel, amik rövidre vágják azt a túrát. Konkrétan mire gondolsz? Általában, amik a legrosszabb vízparti események, az mondjuk egy gyomorrontás, egy hasi fájdalom, egy hányás, hasmenéses megbetegedés. Ezek azok, amiket amúgy nagyon könnyen lehet terápiával kezelni, viszont hogyha nincs rá semmilyen gyógyszered, akkor ez megmértézi az egész túrádat, egyszerűen olyan rossz komfort. Száradhatsz, ugye, tehát igen. Itt a legnagyobb probléma egy aktív vagy egy nem megállítható hasmenésnél, ugye, hogy olyan mennyiségű folyadékot veszítesz, hogy a végén erőtlenné és gyengévé válsz, illetve kiszáradsz. Na, erre mit ajánlasz? Rendben, megmutatom. Ebből pakoltam amúgy a legtöbbet, mert ez tipikusan olyan panasz, ami akár több napig is eltarthat, és erre nagyobb mennyiségű készítményt hordok magamnál. Elsődlegesen a hasmenéshez 3 készítményt javasolnak a legújabb protokollok, ezt én ide ki is fogom sorban pakolni. Jó, ki is raktam mind a 3 készítményt. Az első, amit legtöbbször kell használni, az orvosi agyag. Ez Smecta néven kapható most jelenleg a patikákban. Az orvosi agyag egy modernebb változata az aktivált szénnek, a karboaktivátusnak. Ez egy amúgy rendkívül kellemes ízű, ilyen kicsit narancsos ízű por, amit fel kell oldani vízben. Egy nap 4-5 tasakkal is meg lehet inni, segít megkötni a káros fertőző anyagokat a bélben, és ezzel üríteni és gyomrot tisztítani. Második, az orális rehidratációs folyadék, vagy ORS, ORF, ki hogyan ismeri. Én a normalitot szeretem ebből, ennek van a legbarátságosabb íze, ez segít pótolni a hasmenésnél vagy hányásnál elvesztett ionokat, nyomelemeket, a dehidratációt akadályozza meg. Nagyon leegyszerűsítve ez egy megiható infúzió. Az utolsó pedig a Hidraszek kapszula, ez segít abban, hogy a belegben megköti a folyadékot, a vizet, és ezzel is csökkenti a dehidratációt, a kiszáradást. Ennek az együttes alkalmazásával nagyon le lehet rövidíteni a hányásos, hasmenéses panaszoknak az időtartamát, illetve a számát is. Én ezt szoktam mindenkinek javasolni, valamint emellé valamilyen probiotikumot lehet még bevenni, ami egy picit segít helyreállítani a bélflórának az egészséges állapotát. Hogyha már itt a gyógyszeres táskámat nyitottuk ki, akkor végigmegyek azokon, hogy én milyen gyógyszereket pakolok be. Egyéni preferencia, hogy ki milyen fájdalomcsillapítóra szokott bizalmat szavazni. Ami nálam jól működnek, azok a non-szteroid gyulladáscsökkentők. Ennek egyik leghatékonyabb fajtája az a diklofenák. Flektor néven kapható, ez egy granulátum, fel lehet vízben oldani, meg lehet inni, nagyon jó izomfájdalomra, fogfájástól kezdve az egyszerű húzódások, zúzódásoknál egy jó fájdalomcsillapító, valamint gyulladáscsökkentő. Flektor mellett kapott helyet az Algoflex Forte, ez ibuprofen,
ibuprofén, jó lázcsillapító, jó gyulladáscsökkentő, ugyanúgy egy fájdalomcsillapító készítmény, és ezt lehet egybe kombinálni egy másik hatóanyagú, hasonló lázcsillapító, gyulladáscsökkentővel. Én az algopirint használom, ezt szerintem minden magyar, aki járt már patika környékén ismeri. Ezek mindegyik egy jó hatékonyságú lázcsillapító, fájdalomcsillapító, ezeket lehet ilyenkor használni. Utolsó fájdalomcsillapítóként ebben nem szoktam sokat pakolni, ez ilyen szükségszerű gyógyszer, az a nospa. A nospa ez egy sima izomgörcsódó, nagyon jó az ilyen vesegörcsöknél, epegörcsöknél, hasi panaszoknál, gyomorrontásnál. Ez lényegében csillapítja ezeket a tüneteket. Ez jó kombinálható akár az algopirinnel vagy az algoflexsel. Ezekkel lényegében össze is foglaltam, hogy én milyen fájdalomcsillapító, gyulladáscsökkentőket pakolok be. Ez az, ami véleményem szerint a leginkább el tudja rontani az embernek a horgászatát, nem tud fókuszálni, hogyha van egy akut fájdalma, ezeket csillapítani kell. Második témakör, amit én mindenképpen fontosnak tartok kiemelni, az allergiás panaszok. Ezek azonnali beavatkozást igényelnek, ezt neked talán nem is kell bemutatnom. Úgyhogy a vietnámi kalandod után úgy gondoltam, hogy a te épségedet figyelembe véve bekészítek egy EpiPent az útra. Hogyha valakinek valamilyen egzotikus helyre vezet az útja, vagy van egy ismert allergiája, Vagy nem tud róla, és először alakulhat ki. Ez tipikusan az a készítmény, ami életmentő. Hogyan működik ez? Hogyan kell ezt használni? Rendkívül egyszerű maga a készüléknek a használata. Két vége van, narancsárgával van jelölve az a vége, meg egy nyíllal is, amit a combothoz kell. Tű. Így van, igen, ez magyarul van már feliratozva. Illetve van egy kék védőkupak, amit én most eltávolítok. A narancsárga nyíllal jelzett végét a combodhoz helyezed, és a gombot benyomod. Ekkor egy rugó a tűt bele fogja lökni a combizomba, és 300 mikrogramm adrenalint, epinefrint fog belefecskendezni, ami lényegében megállítja az anafilaxiának az első tüneteit. Tehát tulajdonképpen, hogyha Vietnámban rendelkezésünkre állt volna egy ilyen, akkor valószínűleg nem alakult volna ki ilyen súlyos allergiás reakció, mert ugye ez mérsékelte volna, amíg eljutunk a kórházba. Ez így van. Ennek a használata nem fog téged mentesíteni a kórházi ellátás alól, viszont a tüneteid sokkal kevésbé lesznek hevesek, és sokkal kevésbé lesznek súlyosak. Tehát tulajdonképpen van idő eljutni a kórházba, és nagyobb az esély arra, hogy megmentsék az életemet. Így van, ezzel időt nyersz magadnak. Értem. Ez természetesen a legextrémebb forgatókönyv. Legtöbb esetben nincsen szükség injekciós adrenalin beadására, vannak enyhébb allergiás tünetek, mint egy kis bőrkiütés, viszketés. Ezekre tartok magamnál egyszerűbb készítményeket is. Ezek antihisztamin tabletták, ezekből két fajtát hordok magamnál. Az egyik az cetirizin, a másik pedig dezloratadin. Mind a kettő tabletta formájában van. Az enyhe allergiás tüneteknél lehet ezeket bevenni. Utolsó készítmény, amit ebben a témakörben használok, az pedig a Benadryl krém. Ezt arra használom, hogyha mély, darást, megcsíp, vagy egy olyan szúnyogcsípés alakul ki, ami nagyon begyullad, akkor ez segít nyugtatni a bőrt. Mi van még itt a kis táskádban? Vannak azért még itt csodaszerek. Igen. Utolsó kettő, nagyon egyszerű, orrspray, szemcsepp. Most kint vagyunk, szakadt az eső, könnyen meg lehet fázni, kialakulhat egy olyan arcüreggyulladás, amihez egy orrspray azért sokat segít, hogy ne az antibiotikum legyen a végső megoldás. A szemcsepp az mindenképpen egy hasznos dolog, mert időnként megfelelkezek róla, és főleg amikor föltámad a szél, és mondjuk a por, piszok belekerül az ember szemébe, dörzsöli, töri, és akkor vakarod, és csak elrontod a helyzetet, ahelyett, hogy egy szemcseppet használnál, amivel kimosod a szemedet, és pont ezt a kellemetlen reakciót tudod minimalizálni. Ez pontosan így van, tehát ez a szemcsepp nem foglal sok helyet, nagyon sokáig eláll, De hogyha horgászaton belemegy valami a szemedbe, a koszos kezeddel nem akarsz belenyúlni, csak jobban elfertőződik, ezzel szépen kibírod mosni. Maximálisan egyetértek ezzel. Ezzel az általam bekészített gyógyszereket át is vettük. Nem gondolom, hogy egy átlagos horgászaton szükség van ezekre, viszont most annyira messze van tőlünk mindenfajta patika, gyógyszertár, klinika, hogy ezek jó, hogyha nálam vannak. Magyarországi horgászatokon ezek otthon maradnak, mert a legközelebbi gyógyszertár sosincs olyan messze, hogy ne tudnék odáig elmenni. Ott a kötszeres táska az, ami mindig ott van a táskámban. Kötszeres táska? Így van. A sérülésekre ezeket készítettem be, illetve még ezt a kis üvegcsét veszem ki mellé. Na nézzük, ez mit rejt. Apró vágások, metszésekre, vagy sebtapaszt használok, abból érdemes a vízhatlant venni, vagy ezt a folyékony sebragasztót. Gyermekklinikákon láttam először használni, egyben megtetszett, és én is szereztem egyet magamnak. A szép egyenes szélű vágásokat nagyon jól be lehet vele ragasztani, és sokkal jobban zárja a sebet.
Van már ilyen? Nem is tudtam erről. Igen, van egy kis ecsetelő benne, és a sebedre szépen felbírod vinni és ragassza. Például, hogyha mondjuk dobóelőke megcsúszik az ujjam végén, és akkor szépen, ahogy mondtad, elvágja az ujjamat, akkor ezzel tudnám gyógyítani? Én úgy gondolom, hogy ez nagyon hatékony rá, megbírod tisztítani a sebedet, és szépen bebírod utána ragasztani. Dobóelőke megvágja, megcsúszik a kés vagy az olló, miközben szerelsz. Nincsen frusztrálóbb, mint egy vágás valami rossz helyen az ujjadon. Ezt nem kell bemutatni. Tuti biztos, hogy ilyet is be fogok szerezni, ez nagyon hasznos és praktikus dolog. Sebfertőtlenítőből elegendő a legkisebb, Octeniceptet használok, ez felváltotta a betadint, nagyon jó bőrbarát, nagyon jó. Hát várjál, már van egy sebfertőtlenítőnk, ha halakszál, amit adunk, úgy azt fújhatnánk a te szádba is. Vagy hát igen, tehát ha a számon testemen találsz valamilyen pikkelyhibát, javaslom, ezen kívül akkor az Octenicept az alternatíva. Oké, megértettem. Ez csak az én kis hülyeségem, de a gumikesztyűt azért szoktam berakni, nem feltétlenül sebellátásra, de például olyan festős aromát vagy olyan büdös dolgot meggyúrni, a legjobb ezzel lehet. Több célú felhasználást az lehetővé. Mi van még itt, lássuk. Vannak steril lapocskák, ezeket rá lehet tenni a sebre, tisztítani, amikor lefújod fertőtlenítővel, akkor szépen ezeket sterilen át tudod törölni. Van hozzá steril vágott pólya, amivel körbe tudod kötni a kezedet, illetve van egy rugalmas pólya. Ezt azért tartom magamnál, hogyha rosszul lépnék, lenne egy bokaficamom, térficamom, nagyon szépen ezzel a rugalmas pólyával körbe tudom kötni, és ez segít tartani. Most mondok egy extrém dolgot. Mi van, ne adj Isten, megbotlok, és mondjuk a leszúróval a combomat átszúrom, vagy ne adj Isten mondjuk a kapásjelzőn, ami található két kiálló snackbar, olyan szerencsétlen módon esek el, hogy mondjuk az oldalomba beleszúródik. Azt hogy látnád el? Rendkívül extrém példa, viszont munkám során már láttam extrém eseteket, ezért van nálam ez a kis csomag. Ez egy vákuumzárt, több évre sterilen tartott csomag, úgynevezett izraeli kötszer. Ezzel nagyon jól lehet sebet fedni, illetve akár el is szorítani a nagyfokú vérzéseket. De hogyha ennek a használatára szükség van, ugyanúgy megint kórházi ellátásra. Hát de amíg eljutunk a kórházba, talán addig nem vérzek el, hogyha ezt használjuk, nem? Pontosan ezekért vannak ezek bekészítve. Mi van még itt a kis dobozkád vagy táskádban? Lássuk. Burn gel, vagy water gel, ki hogyan ismeri, ez egy égési kötszer. Öngyújtóval dolgozol, tüzet raksz és a bogrács megbillen, megégeted magadat. Az égési sérülés borzasztó, nagyon fájdalmas, és ez pont segít a fájdalmat csillapítani, illetve tisztán tartani az égett sebfelületet. Utolsó darabok, ez egy rugalmas sebösszehúzó, ugyanazt a célt szolgálja, mint a sebragasztó, csak ezzel nagyobb szétnyílt sebeket is össze tudsz húzni. Néhány steril sebfedő, ezek nagyobbak, mint egy sima sebtapaszt, nagyobb felületeket, akár egy lehorzsolt térdet is lehet velük fedni. Utolsó, ám de méltatlanul elfeledett eszköz, a sima csipesz. Belefut a körmod alá egy szálka, találsz magadon egy kullancsot, megcsip a darázs és a fullánkja benn marad, ezzel pontosan kibírod szedni magadból. Az ember akkor jön rá, hogy mennyire hasznos kis szerszám, amikor szüksége van rá. Én ezt szemöldök csipesszel próbáltam helyettesíteni, de az nem annyira hatékony. És meglepő, hogy filléres dolog, de annyira hasznos. Nem nélkülözhető nyilvánvalóan egy ilyen csomagból. Most így hirtelen soknak tűnik, de az elején lehetett látni, hogy ez tényleg belefér egy pici táskába, szépen be lehet mindent pakolni, vízhatlanul van. Ezeknek a kötszereknek a szavatossága évekig jó, vagy akár korlátlan ideig is. Viszont amikor szükség van rá, akkor jó, hogy a kéznél van. Viszont ha szükség van rá, akkor nagyon szükség van rá, és akkor nagyon kellett volna, hogy ott legyen. Hányszor hallottuk ezt egyébként. Szóval azt gondolom, tényleg ez egy nagyon hasznos és praktikus úgymond előadás volt, vagy bemutató volt, amit szeretnénk neked megköszönni, mert ilyenben még nem volt részünk. Ha csak ebből néhány dolgot beszereztek, és kiegészítitek azt a temérdek cuccot, amit egyébként így is pakolunk és cipelünk magunkkal, akkor azt gondolom, hogy az életmentő lehet.